aki ismeri, de ez a Tlace Hop, Tiles Hop a neve. És most ezzel fogunk játszani. Ezt még csak most töltöttem le, hogy valami izgalmat is vigyünk a csatiba, mert pedig csak LPS videók voltak. Hát igen, én részben LPS videós vagyok, nem csak az, de nagyon szeretem az LPS-eket, azt szerintem tudjátok. De nem fogok sokat beszélni, mert igazából itt a zene most a lényeg. Igen, szóval csak ez még az első, és ilyenkor rögtön a zene végénél ilyen lesz, és szerintem mostantól a reklám. Jézus! Reklám, igen, ezt elnyomjuk. Kerti grillezés a családdal. Nagy élményekhez nagy Topjoy. Majd a reklámok alatt azért majd beszélek. És szerintem betölti, akkor előről kezdem, és akkor hallgassátok majd a zenét. Remélem élvezitek. Oh. Nem is értem, miért ez a zene volt. Mindegy, ez is jó. Ja. Megint reklám, szóval jön újra az, nem tudom mi a neve, az első zenének, ami volt. Az fog most újra következni, megvárjuk mire vége a reklámnak, aztán körülbelül még 4 perc most adunk. 4 percen, szóval még körülbelül 4 perc. Tölts be. Jó, mindegy.
Mindjárt csak videót csinálok. De amúgy igen, játszunk. Jó, mindegy, nem akar betölteni, majd legközelebb folytatom ezt a videót. Sziasztok!